Téli gumik, hólánc, fokozott figyelem az utakon, a követési távolság szigorú betartása. A teljesség igénye nélkül ezek mind részét kell, hogy képezzék az autó felszerelésének, továbbá a közlekedésben való részvételnek a téli napokon. Stábunk Lévai Mátyás torontálvásárhelyi autószerelőnél járt, aki az említetteket számos további elemmel egészítette ki. A téli időszak előtt érdemes a fényszórókat és az ablaktörlőket is átnézetni szakemberrel, de a fagyáló folyadék cseréje is aktuális lehet. Főleg úgy szoktuk, hogy mínusz 32-ig, igaz, hogy mi nálunk itt nincsen olyan nagy hideg, de én előrelátásom szerint úgy szoktam mindig csinálni, hogy mínusz 32-ig. Nálunk 20 foktól nem szokott több lenni, de jobb előre vigyázni, mint aztán megijedni. És az ablaktörlő víz? Azt hát úgy árulják a benzinkutakon, azok mínusz 20 fokig mennek, az, amit elég is kéne legyen. De legjobb kicserélni, mivel hogy a nyárit azt a 0 fokon és fagyik, mínusz 3-nál már valószínűleg ugye nem bírjuk használni. Az autószerelő elmondta, a téli időszak előtt sokan döntenek úgy, hogy átnézetik a motort is, ez nem kötelező, de ajánlott. Hozzátette ugyanakkor, hogy a téli abroncsok használata létfontosságú, azok minősége is rendkívül fontos. Lévai Mátyás hozzátette, november 1-től kötelező a téli gumi használata, ha az időjárási viszonyok megkövetelik, az pedig sosem lehet tudni, hogy mikor, milyen napra ébredünk, mondta a szerelő. Ha véletlen valami megtörténik, akkor leesett egy hó éjszakán is, vagy egy kis harmat, vagy valami, ami jobban megfagyhat az úton, és ha valami történik, akkor valószínűleg ugye hát önök a hibásak. Szavai szerint a téli útviszonyok esetén a felszerelés mellett az emberi faktor is rendkívüli módon közrejátszik. Fontos, hogy körültekintően figyelmesen vezessünk, tartsuk be a követési távolságot, és kerüljük a hirtelen fékezéseket.